A 2016-os riói paralimpia programjában már szerepel a triatlon is, ez pedig örömhír következő vendégünknek, a magyar paratriatlon nemzetközi klasszisának, aki kétszeres világbajnok, háromszoros EB győztes, és mindezt fő vetélytársaival ellentétben nem profiként ért el, hanem heti 11 edzés mellett sérült gyerekeket tanít egy kecskeméti iskolában. Boronkai Péter a stúdióban, jó reggelt kívánok, szervusz! Péter, tehát megszületett a döntés, mint említettem, Rióban ott lesz a triatlon, és ugye te is ott leszel. Hát igen, nagyon remélem, tehát én akkor 35 éves leszek, azt gondolom, hogy ebben a sportágban ideális triatlon abszolút bele kell, hogy férjen. Ugye én 2004-ben kim voltam Athénban a paralimpián, sajnos nem mint úszó, viszont mint szurkoló, és akkor megfogadtam, hogy én is valamikor sportolóként fogok paralimpián részt venni, úgy néz ki ez a lehetőség megadatik számomra is. Számítottál egyébként erre az áttörésre, hogy ez össze fog jönni? Ez mekkora lökést adhat az amúgy is eléggé feltörőben, feljövőben, fejlődőben lévő sportágatoknak? Én már az elmúlt két évben pedzegették ezt a témát, tehát több felől is hallottam nemzetközi szinten, hogy felkerülhet már akár Londonra is, azonban ott még nem felelt meg a feltételeknek a paratriatlon, és innen jött Rio, úgyhogy hát nemzetközi szinten elég nagy szervezkedés van már most, tehát utánpótlás neveléstől kezdve a nemzeti csapatoknak a támogatottságáig. Itt még nagyon gyerekcipőben járunk, hiszen egyedüli versenyző vagyok az országban, illetve talán van még egy-két olyan ember, aki esélyes lehet arra, hogy esetleg egy paralimpián képviselje Magyarországot. Még beszélünk mindjárt ennek a részleteiről. 5 év van Rióig, mit kellene addig még megnyerned, mondjuk 4 VB aranyat? Hogyha mondjuk 2009-et és 10-et nézem, akkor logikusnak tűnik. Igen, hát rajta vagyok a dolgon, hiszen abban a szerencsés helyzetben vagyok, ugye ebből a sportágból kifolyólag, hogy minden évben van Európa-bajnokság és világbajnokság, és így minden évben tudok valamit felmutatni, valamit a palettán, illetve remélem, hogy addig egy Ironman versenyt is fogok tudni megcsinálni, ha minden jó vagy, akkor ez jövőre sikerül is. Azonban anyagilag nem biztos, hogy olyan egyszerű helyzetben vagy, hiszen ha azt nézzük, hogy idén Kína, jövőre Új-Zéland a világbajnokság helyszíne, mekkora anyagi teher mindez? Tehát te mekkora költségvetéssel bírsz, dolgozhatsz mondjuk, amikor megtervezel egy versenyszezont, egy évet? Hát próbálok ugye a nemzetközi versenyekre koncentrálni. Ugye itthon el szoktam indulni versenyeken, de ugye nekem itthon nem nagyon van ellenfelem. Tehát így előtérbe kerülnek a külföldi nemzetközi versenyek. Hát most azt mondom, hogy egy ilyen 2-3 milliós forint költségvetés éves szinten, ami csak a nemzetközi versenyek költsége. Ugye nekem kell egy segítő, aki a verseny alatt közben segít és szervezi az én napi programomat akár. Úgyhogy ezt nagyon nehéz összehozni. Általában az Európa-bajnokságra, világbajnokságra állami szinten, vagy para sportszövetségi szinten. Tehát megkapod azt a támogatást, hogy leveszik a válladról legalábbis az utazási teret. Igen, meg szoktam kapni, vagy pedig ilyen utófinanszírozással, de valamilyen formátumban megoldódik. Én remélem, hogy ez is rendeződni fog a jövőben, és nem kell majd annyit házalni, hiszen mint én is, mint más sportoló állandóan szponzorok után futkosok. De hál' Istennek, aki eddig volt, azok kitartottak mellettem, és remélem, hogy a jövőben találok még segítséget. Apropó VB címek, melyik volt a nehezebb, a legelső, vagy pedig a budapesti címvédés? A címvédés abszolút, hiszen ugye 3 napig esett az eső, egy hatalmas teher volt a számomra az, hogy itthon hazai közönség előtt címet kellett védeni. De hát hál' Istennek összejött, nem sok kellett hozzá, hogy utoléljen a második, de abszolút fejben is nagyon ott voltam, és nagyon jól felkészültem a versenyre, úgyhogy remélem, hogy idén is összejön a VB cím Pekingben. Te annak idén úszóként kezdted, ugye ebből kifolyólag az úszás nyilvánvalóan erősséged, de a másik, melyik számtól fázol inkább, tehát melyik inkább a muszáj? Hát a kerékpár a gyenge számom, ott szoktak a legtöbbet rám sózni. Tehát hál' Istennek általában rajtcím
győzelmet szoktam aratni az úszásból kifolyólag. Én azt gondolom, hogy talán London után lesz egy ilyen nagyobb dömping, hogy még többen el fognak kezdeni a triatlonnal foglalkozni a parasportban. Hát remélem, hogy akkor is meg fogom tudni állni a helyem. A futással különösebb problémám nincsen. Hát ugye idén leszek 30 éves, és azért már nekem is itt fáj, ott fáj, tehát jobban kell egy kicsit figyeljek az izületeimre. De azért egy 10 évig még bírni kell. De azért még, igen, tehát abszolút el kell, hogy férjem. Valóban mondtad, hogy az első VB győzelmetkor 50 induló volt, Budapesten már 90 induló volt, tehát a sportág fejlődik, egyre nagyobb a konkurencia. Vannak nagy hatalmak, Egyesült Államok, Anglia, Németország. Kire kell odafigyelned, hogy nehogy lemaradjunk? És most nem csak magadra gondolok, hanem arra, hogy nem ártana, hogyha mögötted is azért Magyarországon lenne bázis, és lenne utánpótlás, és lennének versenyzők, nem? Igen, hát mert ez egy nagy dolog lenne, hogy közös edzőtáborozás, közös csapatfelkészülés, meleg égjövi táborok, tehát ez abszolút távol áll tőlem, hiszen egyedül tavaly tudtam szert tenni egy kéthetes edzőtábor Franciaországba. És hát most épekkel versenyzek, ha adott itt lehetőség rá, akkor épp versenyzőkkel megyek edzőtáborba. Ez a fajta integrációs edzés modell, ez jó, ez téged inspirál? Tehát abszolút így húzza az embert magába? Persze, hát főleg, hogy mondjuk tavaly két olyan verseny is volt, ami OB negyedik helyet jelentett nekem az épek között, és azt gondolom, és erre nagyon büszke vagyok. Most ugye belépek egy más korosztályba, ahol a magyar kemény mag van, úgyhogy fel kell kössem a gatyát, hogyha itthon akarok dobogóra állni, de nem ez a feltett szándékom, nyilván a nemzetközi porondon kell nekem a parasportolók között nagyot alakítani. Egyébként versenyzőként, ha magadat jellemeznéd, akkor mit tartasz a legfőbb erősségednek? Most nem a versenyszámokra, hanem inkább mentálisan, inkább taktikából. Elszánt. Elszántság? Abszolút. Hát valamikor leőrült eznek, tehát nem egyszer volt az, hogy szakadó esőbe a strandon egyedül úsztam a medencébe, és az úszómesterek vakarták a fényket, hogy hát ez nem normális. Ki ez a bolond? De hát valamiért, és hogyha a versenyen esik az eső, és a versenyen 15 fokos a víz, akkor ott ugyanúgy helyt kell állni. Ez benned van eredendően ez az elszántság, vagy egyszerűen ahogy evés közben jött meg az étvágy, úgy nőtt benned ez is? Inkább evés közben. Úszóként lustább voltam, én azt gondolom. És azt gondolom, hogy igazából ez a sikerrel együtt jött a motiváció is, meg ahogy az ember sikeres lesz, még többet akar győzni. Ugye, hát meg... Ugye az ember eljut egy olyan szintre, hogy ismert lesz, kapcsolatokra tud szert tenni, és hát ez a sporttal ezt nagyon jól el tudtam érni, és hát erre nagyon büszke is vagyok. Mint említettük, vannak nagy hatalmak paratriatlonban, és ott bizony profik versenyeznek, eljutott olyan szintre a sport. Te edzések mellett tanítasz, Kecskeméten egy iskolában, értelmi fogyatékos gyerekek között. Egyrészt nehezebb jóval, így gondolom, mármint hogy mellette hetente 11 edzésre járni. Másrészt meg, hogyha megvan a lehetőség, nem tudom, hát könnyen hagynád ott? Nem biztos, hogy 100%-ban ott hagynám, valamilyen részt felvállalnék ebből a munkába. Persze, tehát abszolút nagyon sok örömet okoz nekem ez a munka. Én előtte egy kábítószer problémás fiatalokkal foglalkoztam egy drogambulancián, tehát az egy egészen más terület volt, abban is megvolt a kihívás. Hát igen, azért a nagy, mint említetted, a nagy társadalmakban, ahol népszerűbb a triatlon, eléggé támogatják ezt a dolgot. Van olyan sportoló, aki ebből él, és profi szinten ezt csinálja. Azt gondolom, hogy még magyar triatlon versenyző az élmezőnyben sincs olyan. Te belőle még lehet szerinted a te pályafutásod során? Nem merem állítani. Én nagyon remélem, hogy egy új támogatási rendszer fog kialakulni legalább Rióra. Én London után várok valami javulást e téren, főként részemre, hiszen eddig nagyon nem volt semmi, és remélem, hogy ebben is lesz változás.
Hát így legyen, Péter. Sok sikert az idei világbajnoksághoz is, és figyelni fogjuk köszönöm a pályafutásodat, és aztán majd visszahívunk ide. Köszönöm szépen, hogy eljöttél. Köszönöm.